Onnan jöttünk fölfele, ez a rutinunk szerint is 14%-os emelkedés, vagy még több. Csabi pedig elindult lefele, egy kis helyen meg is mutatom nektek, hogy hol éppen most Attila meg én fogunk itt reggelizni egy kicsit, mert már jöttünk vagy 7 kilométert. Csabi pedig itt egy ilyen részen, ahol ez az sík, tehát a fák így állnak síkba. Csabi itten így megmutatja a tutit. Ez az, Csabi, ne hagyd cserbe minket, utána küldjük az első biciklit. A szürkét, érte megyünk. Azt a ledeset. Na nézzétek, miért megy le Csabi? Mert a túloldalt ilyen gyönyörök a fák, és hoz nekem egy piros levele. Király, penge vagy. Na nézzük, hogy jön föl a profiman. Megindult valami. Király, hát Csabinak nagy rutinja van, ő már a Galben a kőközben is megmutatta. Profin, fölvezetett, Kenny vágja. Halé. Hello! 2015. november 5-én a Galben a völgyben 3 fővel megjelent a Szabad Túra csapata. Csabi, Dorel, Attila, nyomatjuk, gyönyörű kis helyeken. Készítünk egy rövid videót. Igen, van ahol betűz a fény, van ahol árnyékban vagyunk. Mikor az autóból kiszálltunk, -9 fok volt. Csak pontosan úgy, hogy az előjelzés is jelezte. Itt ahol süt a nap, olyan az idő, mint a Holdon. Plusz 150 fok Celsius. Hát eléggé jó a terep, amint látjátok, de Csabi simán veszi az akadályokat a versenykerójával. Nem cicózik. Ó, de király. Új. Majdnem sok volt az egy kéz. Le kell tegyem a telót, mert nem bírom egy kézzel tartani. Wow. Hopp, egy kicsit a fogósban beszaladtunk. Sziasztok. Videó. Jó, amúgy túl kurva jó. Gyönyörű. Az idő milyen? Az idő gyönyörű. Egy kicsit nehéz, fárasztó, de megér minden látvány. Az a helyzet, srácok, hogy hiába van nekem Montim, Attinak országúti túrakerója van, 28-as, mégis jön fölfele. Csabinak szakás azt mondja, versenykeró. Virsli-gumival, és mégis profintolja, lealáz mindenkit, mert newtonméter a lábakba 1200. Ez itt a Galben a völgy végig, ahol jöttünk is, de most értünk be igazából a szurdok, ereszkedünk lefel a szurdokba, és egészenről nagy magas hegy mögött valahol, ott lesz a kőköz, és de benézünk. Itt megyünk majd tovább azon az úton. Hát jó kis helyeken vagyunk. Hát kár lett volna kiadni ezt a napot, nem? Na. Ahogy fölraktam, már nyomta is rá, hogy érdekel a túra. Like. Csabi is egyből, Csabi az felhívott azonnal. Geri is felhívott, hogy hát megyek dolgozni németbe, sajnos. Nem majd Geri bácsi, majd bepótoljuk. Geri bácsi, ezt a videót neked küldjük. Igen. Hogy mit hagytál ki? Ilyen emberrel, mint én. Meg Dorel, meg Csabi. Ja. Jó van. Nekem fádudt. És már megy összefele, már csak 3 centi a kis kukki. Azt apám elviszi a víz. Oda fog még föltekerni a fiú. És megcsinálta a képet magáról a csávó? Go Hollywood. Szépen lassan. Most fordulunk be a szurdokba. Nézzetek oda, milyen gyönyörű. Lent folyik a Galbené. Ó, kaptam egy falevelet a nyakamra. Fekete erdős, Veri? Lesz egy pár fotóhely. Mindjárt a kőköznél vagyunk, ahol Csabi a hídon van, az pont szemben van a kőközzel. Benézünk. Már benn vagyunk a Galben a kőközbe. Újítás, lánc is ki van cserélve, illetve van olyan hely, ahol a lánc előtt már beraktak ilyen láb alá vas kampókat lőttek be a lábnak, így egy kicsivel könnyebb azért átjönni, mint régebben volt. Viszont jeges, csúszik, oda kell így is figyelni. Jöhetsz, Csabika! Karabéner? Komolyan? Milyen mélyen van? Zsebedből kinessen valami. Figyelj, ezt nézed, mert ez most durva lesz. Figyelj, 2 karabénerért mindjárt fürdik.
Az egy kicsit mélyebben van. Öcsém! Kiszedte! Azt hittem mélyebb! Vigyázz, le ne ess! Azt hittem kezenába jössz végig. Ezért ment a vízbe a csávó. Ó, és márkája? Király. Nézzétek csak, ez komoly karabéner. Igen, mászós. Itt lehet, hogy föl kell menni, ki kell kerülni. Csúszik nagyon. Csabi, menjél te is. Attila, nem láttad? Eminenciás vízesés. Jó, itt most nem kell földről menni a sodronyon, amint látjátok. Nem olyan magas a vízállás. Kivétel itt egy kicsit. És felegyenesedett a Neander völgyi. És itt van egy lábtartó is. Ügyes! És már visszafele megyünk. A kerékpárokhoz reméljük még megvannak. Onnan majd a sziklától, Csabi, oda ki tudsz menni. És megvan. Király. És megvan. Minden. Még annyit kivét az utána, látom, itt a kérje rögzítést kapjuk alá. A kerékpárokat itt hagytuk Frankón. Hello, Attika! Milyen volt oda benn? Fekete erdő! Ez rápirított! A Galben a völgyből be kellett hozzuk a kerókat legalább 200-300 méter az úttól, hogy ne látszódjanak. Behoztuk, lezártuk, úgy mentünk gyalogba tovább, és most már kifele megyünk. Pihentünk, ettünk. A videó mutatja, hogy így kell még menni 300 métert kifele. Mert ez a kőköz. Kőköz, ahol kőkövön nem maradt, mikor bejöttünk. Hát igen, lesznek érdekes menések ottan. Hogy fogom felrakni én is? Olyan könnyen behoztam, kifele kemény. Megoldom, a srácok is megoldották, nézzétek. Gyönyörű a víz, olyan kristálytiszta, hogy szinte már kékes, karsztos. Pirítós! Ilyen beszakadások vannak. És jön Ati! Mutatja nekünk, hogy milyen az út. Hát elég tré. Nem is út, ez vájat!
Zökkenőt, ha jön egy autó. Itt is hó volt, meg ilyen jeges zúzmara. Ó, de szép völgyből jöttünk le.